Rendkívül büszkén mutatom be a Mi Hazánk Mozgalom polgármester jelöltjét, aki itt áll mellettem, Bernát Csilla, és azért vagyok rendkívül büszke, mert Bernát Csilla éppen azt testesíti meg, amelyet a Mi Hazánk Mozgalom már az alapításakor a szándék nyilatkozatában lefektetett, ugyanis közel 2 évtizede ismerem Bernát Csillát, aki egy kikezdhetetlen, példaértékű életet élő, nemzeti öntudattal rendelkező 3 gyermekes családanya, akinek ráadásul államigazgatási tapasztalata is van. És azért is gondolom, hogy a mohácsiak legjobb döntése az lenne, hogyha Bernát Csillát választanák Mohács polgármesterének, ugyanis amennyiben akár a balliberálisok által támogatott polgármester, akár egy Fidesz által támogatott polgármester kerülne Mohács élére, akkor az az állóháború, amely már jó ideje zajlik itt Mohácson, valószínűleg folytatódna egészen addig, ameddig akár megint egy újabb időközi választással, egy újabb önfeloszlatással megint következne egy választás, és így pedig nem lehet egy településen fejlődésről, fejlesztésről és nyugodt életről beszélni. Magamról annyit, 41 éves, 3 gyerekes családanya vagyok. A férjemmel 17 éve élünk házasságban, és gyermekkori álmom vált valóra, amikor korhű díszmagyarban, a fogadalmi templomban, a nemzet templomában mondhattunk igent a házasságra. A élelmiszermérnökként végeztem Szegeden, a gyest követően először a versenyszférába, élelmiszeriparba helyezkedtem el, majd a hatósági oldalról is szemügyre vettem a szakmát, hogy úgy mondjam. Itt 10 évet töltöttem el, azóta pedig önálló szaktanácsadóként segítem az élelmiszervállalkozók munkáját, napi munkáját. Tulajdonképpen egész fiatal korom óta érdekelt a politika, és leginkább a patrióta, a szókimondó politizálás, ami engem meg tudott fogni, de valójában a pártpolitikával nem foglalkoztam, mert negatív érzelmeim is voltak azzal kapcsolatban. Azt, hogy a Torockai Lászlót ismerem már közel 20 éve, el tudom mondani, hogy ő az, aki mögé be tudok állni, mert ő az elvei mentén politizál, dolgozik, tevékenykedik, és ő az egyetlen ma a magyar politikai életbe, akire azt tudom mondani, hogy kimerek állni az ő véleménye, a párt véleménye és a saját véleményemmel együtt. Itt Mohácson ugye az élelmiszeripar, ahogy a Mi Hazánknak is fontos lenne, ahogy már Torockai László elmondta. Itt rengeteg ötlet van, párt részéről is, saját részről is, de emellett szeretnénk egy városőrséget is felállítani. Az idős gondozás, az otthoni idős gondozást szeretnénk támogatni kiemelt ügyként, de ugyanakkor a fiatal generáció, tehát már óvodáskorba, hogy a gyerekekkel megismertessük játékos formába, játékos, kalandos formába, ilyen élménytáborok szervezésével, nyári napközikkel, azt, hogy milyen egy csirketartás, hogy nő a földből a termés, ahogy elültetik a gyerekek, de mindez játékosan, ahogy a szülők kívánják, hogy mint egy óvodábnál, hogy megőrizzük a gyerekeket. A Mi Hazánk Mozgalom ellentétben akár a Fidesszel, akár a balliberális pártokkal kifejezetten és kizárólagosan értékek mentén politizál. Ez azt jelenti, hogy számunkra kizárólag a haza, és ebben az esetben a mohácsiak érdeke számít, nem pedig a párt érdekek. Ez azt jelenti, és az országos politikában is a Mi Hazánk Mozgalom parlamenti képviselői is ezt testesítik meg, hogyha olyan ügy van, amely a haza, a nemzet számára üdvös, akkor azt támogatjuk, megszavazzuk. Hogyha olyan ügy van, akár korrupciós ügy, amely nem jó a magyar embereknek, akkor a legkeményebb ellenzéki szerepet szoktuk vállalni és teljesíteni. Ugyanezt szeretnénk Mohácson is. Tehát bármi, ami jó a mohácsi embereknek, bármi, ami szolgálja Mohács fejlődését, azt támogatni tudjuk, és minden egyes olyan lépés, érkezzen az akár a balliberálisok által támogatott erőktől, vagy polgármesterjelöltől, vagy képviselőktől, akár a Fidesztől, ami tehát nem jó a mohácsiaknak, azt ellenezni
fogjuk. Nem készülünk semmiféle mocskolódásra, nem vagyunk hajlandóak részt venni semmilyen negatív kampányban, kizárólag pozitív kampányra készülünk, kizárólag építő jellegű javaslatokkal szeretnénk a mohácsiakat szolgálni. Ami nagyon jó itt most Mohácson, hogy a Mi Hazánk mozgalom jelenleg készülő programjából, amelyből egyébként ízelítőt láthatnak egy félórás videóban, amelyet a saját YouTube csatornámon keresztül bárki meg tud tekinteni. Szóval ebből a programból a legfontosabb elemeket éppen Mohácson meg tudnánk valósítani, amennyiben a mohácsiak egy Mi Hazánkos polgármestert választanának. Ugyanis a két legfontosabb pillér, amelyre a Mi Hazánk mozgalom programja épülni fog, az nem más, mint az élelmiszeripar megteremtése és újra talpra állítása, tehát munkahelyteremtés, illetve ugyanígy a turizmus. Hát, hogyha valamit különösen fontosnak tarthatunk itt Mohácson, akkor éppen az élelmiszeripar, a feldolgozóipar megerősítése, illetve fejlesztése, illetve a turizmus. Tehát ezzel kapcsolatban azt gondolom, hogy Mohács egy kiváló olyan terep lenne Ásotthalom mellett, ahol már elkezdtük megvalósítani ezt a programot. Ez azt jelenti, hogy éppen a múlt héten írtam alá egy szerződést a belügyminisztériummal, egy batáta chips üzemről, tehát ahogy mi azt megígértük, 600 üzemet szeretnénk felépíteni Magyarországon, jelentős részben állami támogatással, állami részvétellel, amelynek nagyon fontos célja az, hogy ne az extra profit legyen a végső cél, hanem az, hogy minél több munkahelyet tudjunk teremteni magyar embereknek minél jobb fizetésekkel. Amennyiben Bernát Csillát választják meg a mohácsiak, akkor Mohácson is számíthatnak arra, hogy Ásotthalmon, hogy élelmiszer feldolgozó üzemeket fogunk építeni, azért, hogy munkahelyeket teremtsünk, és nem ébérért vagy minimálbérért, hanem kiváló, akár európai szintű bérekért.